Na, sziasztok! Bevizsgálás. Említettem, hogy egy picit segítek benne. Igazából abban segítenék, hogy mit vizsgálunk és mit nem. Hát minden lapnak van egy bekerülési értéket, olyat semmiképpen nem vizsgálunk, semmi értelme nincsen, aminek a bevizsgálással együtti teljes ára még tízesen is alig haladja meg a bevizsgálás értékét, meg ugye a ROA-árat. Ez abszolút így van. Úgyhogy érdemesebb inkább azokra a lapokra rámenni, amiket hosszú távon el akar rakni az ember, mert onnantól kezdve, hogy kapott egy értéket, az úgy már annyi. Most nyilván kivéve a leégeted, vagy nem tudom, stb. Úgyhogy próbáljátok meg azt megnézni, hogy azért legyen egy differencia a bevizsgált lap feltehető értéke és a rólap között, hogy megérje egész egyszerűen kiküldeni, bevizsgálni. Ha nem, és nektek mindenképpen kell egy olyan lap, vegyétek meg. Tehát ez ilyen baromi egyszerű. Tehát van olyan eset, amikor egy PSA 10 lap egész egyszerűen olcsóbb, mint megvenni a rólapot és kiküldeni bevizsgálásra, ami még nem is biztos, hogy 10-es lesz. Oké. Mit hova küldünk bevizsgálás tekintetében? Amit pontosan tudok, hogy PSA-nál a centering a lehető legfontosabb, ezen most egy kicsit szigorítottak. 60-40-ről azt hiszem 55-45-re csúsztatták el ezt a történetet, úgyhogy aminek jó a centeringje, az például egy nagyon jó dolog, utána nézzük ugye a többi skilljét a lapnak, mint sarkak, élek, felület, stb. Úgyhogy itt ez szerint kapod az osztályzást, centering itt a fő csapásirány. BGS-nél nem a centering a fő csapásirány, nekik aztán tök mindegy, hogy melyik érték mennyi. Annyit kell tudni, hogy is fogalmazzak, a legrosszabb értékhez képest plusz egyet kaphatsz. Tehát ha van egy 6-os értéket, mert mondjuk kopottak a sarkai, hiába a másik 3 érték 10-es, nem azt mondják, hogy 3x10 az 30, meg egyszer 6 az 36, és elosszuk 4-jel is, akkor az 9, nem, ott te 8-nál többet nem kaphatsz. Jó? Tehát ez a BGS-nek a osztályzási metódusa. Miért van az a BGS vezetőnek a fantasztikus lépése, és lépésén kívül, hogy ennyien küldenek PSA-hoz? Hát véleményem szerint azért, mert a BGS-nél baromi nehéz 10-est kapni. Tehát ott kétféle 10-es van, az egyik 10-esen mind a 4 értéket 10-es, ez lesz a Black Level. A másiknál van egy 9 és felesed, az meg a Pristin. Lehet, hogy még a két 9 és felest is elfogadja, de ebben nem vagyok így biztos. Viszont az emberek szeretnek 10-est kapni, innentől kezdve küldik a lapot a PSA-hoz. Ez van. Még egy apróság így a PSA-val kapcsolatban, hogy nem szeretik a vastag lapokat. Nagyon sok összehasonlítást néztem, és azt kell mondjam, hogy az összes bevizsgáló cég közül a BGS a legszigorúbb, leszámítva ugye az említett vastag lapokat, mert meg a PSA az, aki nagyon alulgrédeli a lapokat, fogalmazzunk így. Hát nem alulgrédeli, valahogy nekik nem áll össze ez a vastaglapnak a bevizsgálása, ezzel együtt, ha egy vastaglap PSA 10, akkor az biztos, hogy nem azt mondom, hogy Darius kincse, de egyébként, ha olyan játékos van rajta, meg olyan az alap, akkor igen. Akkor az többet ér, mint a BGS 10. Ha nem vastag, akkor nyilván horror árakon mennek ezek a Black Label lapok, meg a Pristinek is. Úgyhogy nagyon röviden megfogalmazva, kiküldesz valamit, akkor nézd meg, hogy mire számíthatsz PSA 10 értéken, megéri a bevizsgálás, vagy BGS akármennyinél, hogy mennyire éri ez meg neked. A második verzió, ha vastag kártyád van, akkor biztos, hogy BGS, ha nem jó a centering, biztos, hogy BGS,
Ha jó a centering, vékony lap, mit tudom én, akkor menjen a PSA-hoz. Úgyhogy a bevizsgálása az ennyi. Nagyon-nagyon fontos, hogy low pop legyen a lap, tehát kevés legyen abból, mert az adja meg neki az értékét. Úgyhogy erre érdemes odafigyelni. És akkor milyen értékek, vagy érték növekedésekre lehet számítani? Nos, kezdeném vintage lapokkal 57-től, nem veszünk raw vintage lapot, már jelentős személyiségről, tehát nem veszel meg egy, nem tudom én, Bill Russell rookie cardot, Bob Petit, Bob Cousit róba. Mert ott a bevizsgálás adja meg azt, hogy az a lap egy valódi lap, nem egy reprint, egy hamisítvány, vagy nem tudom én. Jó, tehát ott azokat nem vizsgáljuk, azokat úgy vesszük, maximum crossgrade-eljük. Oké. Második lépés, retro. Ott akár egy PSA 7 az nagyjából rólappal egyenértékű tud lenni, Jordaneknél főleg. Erről igazából nem engem kell kérdezni, retroban nem vagyok annyira jó. Érdemesebb inkább Farkas Bercit megkérdezni, ő nagyon szépen sikamikál mindent is. És ért hozzá, és tudja, hogy mit küld ki, és hova. Na most akkor az új lapok. Ott a általános történet az, hogy a raw lap az a PSA 8. Tök jó, tehát egy 8-es, nem küldjük ki a lapot, mert az pénzkidobás. De 9-esre se küldjük ki a lapot, ha ez egy olcsó lap, mert az is pénzkidobás. Egy $200-300 lapnál már jobb a 9-es, mert akkor egy $200 lapnál mondjuk lesz belőle 300. Hogy ezt így érezzétek a szorzót. Viszont 10-esnél ott a Pop Reporttól függően lehet akár 5-6-10 szeres pénz is, úgyhogy arra tessék odafigyelni, hogy erre mennyi szansz van. És hát ezt Bercitől tudom, de hogy is fogalmazzak. A PSN-nál dimenziók vannak, ő így mondta, azért fogalmazok így. Ez azt jelenti, hogy az adott lap az adott Pop Reporthoz mérten lesz bevizsgálva, tehát lehet, hogy egy sokkal szebb lapra rosszabb értéket kapsz, mint egy csúnyábbra, mert annak a dimenziója egy másik dimenzió. Most ezt érted, ha nem, akkor majd legközelebb. Ilyen dimenziókat eddig a BGS-nél nem tapasztaltam. Tehát a PSN-nel az a baj, hogy vigyáznak a Pop Reportra. És ennek az is a következménye, hogyha te mondjuk egy per 25-ös lapot először küldesz a PSA-nál, és nincs Pop Reportban PSA olyan lap, akkor azt nem fogják értékelni. Csak mondjuk egy 7-esre, hogy legyen még hely fölé is. Úgymond, vagy 8-asra, tök mindegy, de érted, mire gondolok. Úgyhogy ezt is mérlegelni szükséges bevizsgálásnál. Na és akkor milyen bevizsgált lapot veszünk? Na most a modernből 8-ast, meg 9-est maximum ilyen baromi drága lapokból veszünk. Tehát semmilyen szinten nem veszünk 8-as, meg 9-est. Egy 8-as, 9-es Tétum, Morant, mit tudom én, mit mondjak, Doncsics, stb. Rookie kártyából tengernyi van. Tengernyi, mert a 10-esből is tengernyi van. Láttam olyan 10-es rookie kárdot, amiből 10 nem tudom hány ezer van, meg olyat is, amiből 30. És ez csak a 10-es. Nem veszünk 9-est, meg 8-ast, mert nem ér bakfittyet se, és a jövőben sem fog. Ez az én véleményem. Tehát zsebre, azt lehet neked sajátod. 10-est is csak 10-est meg olyanból veszünk, amit mondtam az elején, hogy a bevizsgálás egész egyszerűen drágább a rókárd árával együtt, mint maga amit alap. Úgyhogy nem veszünk. Illetve ha veszünk, akkor inkább csak 10-es, de mondom azt is csak ebbe az esetben. Ha ezek a dolgok nem állnak fönt, akkor lehet külön bevizsgálni, hogyha tényleg nagyot lehet rajta kasszálni, tehát van egy, mit tudom én, $200 lapot, ha az 10-es lesz, akkor lesz 1500. Nagyon jó. Úgyhogy ennyit a bevizsgálásról. Ha még eszembe jut valami, akkor majd legközelebb mondom. Kellemes napot nektek!